mai videóban. Majd miért ilyen homályos? Majd nagyon gyorsan összesznek ezt fogjuk. Miért olyan homályos? Nem. Mindegy. Ezt a cipőmös ezt a szart rendeltem. Ezt a rendeltem. Egy ilyen cipőnek ez a... Tudjátok, ez a... kötő, amivel megköszön ezt. Úgyhogy fogadjatok, szeretek. Amúgy elég homályos, azért már nagyon-nagyon leraktam ezeket. Aha. Értem. Csak van itt egy ilyen szar erre fogalom. Nem hiszem, hogy ez... Jaj, meg csak mi? És akkor én meg ezt akkor... Így. És akkor... Jó, hogy még jobban lehet látni, de nem a legjobban. Így beállítom, hogy így. Jobb. Nem. Na, így már jó is lesz. És akkor ezt fogjuk kibontani. Várjatok, ezt kibontom itt. Tudom. Ki... Jaj. Jól bontottam ki? Értem. Érted itt, ide kiszedem. Üres. Ilyen hosszú. Így. Jó hosszú. És akkor van egy ilyen... Nem tudom, milyenkor ez van, még egy van ilyen. Egy kettő ilyen... valami. Itt az valahogy így, nem? Hop. Megesztitek azt. Azzal nem tudom mi ez. Hop. Jön a barátja. Hop. Nyas. Nem tudom mi akar lenni, ezt mondani, lehet lenni. Szerintem, várjátok. Megpróbálom ezt a madzagot. Fogom a végét, és akkor elszemezhetem. Akkor ezt így rárakom, vagy nem tudom mit kell vele csinálni, de ezt hogyan kell amúgy belerakni? Szerintem ezt ebbe bele kellene rakni, de hogy? Azt akkor már bocsánat, de ez így ide ráraktam, és akkor ezzel most kell nyomogatni. Most így, jaj, de amúgy ez is. Ez így akar lenni, és akkor így. Mindegy. Szerintem ezt így nézzétek el tőle, ezt nem tudom, hogy hogyan kell megcsinálni. Majd megnézzük, hogy anya össze tudja rakni, és akkor... Úgyhogy... Várjátok ezt, megnézzük, hogy vissza lehet így csomagolni, mert azért belerakni ezeket a dolgokat, itt van ezeket a dolgokat, és akkor már csak ezeket kell így vissza bontani. Azt akartam mondani, mást akartam. Azt kell csinálni, hogy így megcsavargatom, és akkor ezt így kell belerakni. Ezt így belerakom. Nem sikerül belerakni. És akkor másikat is így össze birizgálgatom.
Én azt hittem valami bogár másik benne. Nem tudom, mire leszem ezen a mozdulva, hittem, hogy valami bogár. Pedig ott... Ez nem fél konkrét. Nem tudom, visszarok nekik itt nem ködném, de... de ez nem sikerül. Eléggé nem a legjobb időszakom ez az acskó csomagolás volt. Karácsonykor, van egy szülinap, akkor szeretek csomagolni. Sőt, még karácsonykor se szeretek. Oké, össze tudtam rakni, és akkor így. Sziasztok! Ha tetszett a videó, lájkoljátok, és iratkozzatok fel, és a csengőt is benyomhatjátok, és egy kommentet is írhatok. Mert nem tudom minek, de írhatok, ha szeretnétek. Sziasztok! Puszi!